Budapest, hatalmas meglepetés, 8 év után visszatér a képernyőre Palik László, 56. Az egykori sportriporter testhez álló feladatot kap a TV2 csatornáján, ő lesz a január 2-án induló Exatlon Hungary című extrém sport realit műsor vezetője. Ám ennek nagy ára van, több hétig egyedül kell hagynia a feleségét, Marsi Anikót, 43, és gyermekeiket, ami komoly próbatétel lesz a családcentrikus Palik László számára. Átgondolt logisztika kell a részünkről, hogy megoldjuk életünk mindennapjait, de itt jön képbe az én feleségem. A segítségével hirtelen minden nagyon rugalmasan kezdett megszerveződni a családban. Az elmúlt 2,5 évben én feleltem a hétköznapi gyerekdolgokért, hiszen Anikó visszajött dolgozni, de most ez változik majd. Egyetlen egy, ám nagyon komoly nehézséget látok, egyetlen egy gyenge láncszem van a gépezetben, és az én vagyok, vallotta be a Bliknek a legendás tévés, aki egyelőre nem látja, miként viseli majd, hogy ennyi időt kell távol lennie a feleségétől és a fiaitól. Nagyon egymáshoz vagyunk nőve, ezért nem tudom, hogy bírom ki ezt a távollétet. A fiaim egyelőre csak legyintenek rá, azt mondják, ez a legkevesebb, de én azt gondolom, bár csak így lenne, nevetett Palik, akit hosszasan kellett győzködni, hogy ahogy ő fogalmaz, 8 év után leporolja önmagáról a naftalint és újra kiálljon a nyilvánosság elé. Kiderült, 12 éves fiának, Vilmosnak volt ebben nagy szerepe, épp a fiaimat hoztam el vízilabda edésről, amikor erről beszéltem Anikóval telefonon. Meséltem neki, mennyire akarnak engem erre a feladatra a TV2-sök, aztán letettük. Persze, Vilmos fiam azonnal rákérdezett, hogy miről van szó. Mivel eléggé szigorú apa vagyok, úgy 40 másodpercig, határozottan közöltem vele, hogy semmi fontos, de nem hagyta annyiban, emlékezett vissza mosolyogva Palik, akit végül az győzött meg, hogy a gyermekei szerették volna látni őt műsorvezetőként, hiszen, amikor abba hagyta, a nagyobbik fia mindössze 4 éves volt. ...2007 óta nem dolgoztak együtt, 11 év után újra ugyanazon a csatornán vezet műsort Palik László és Marsi Anikó. A házaspár 2007-ben dolgozott utoljára egy munkahelyen, Anikó akkor a Fókuszt vezette, László a Forma 1-es közvetítések ásza volt. Emiatt nem csak a nézőknek, de nekik is újra különleges ez a helyzet, úgy tűnik, mi csak egy helyen tudunk műsort vezetni, nevetett Marsi Anikó, a Tények műsorvezetője, aki szerint az Exatlon Hungary a legjobb műsor arra, hogy a férje újra visszatérjen a képernyőre.